Országosan egyedülálló együttműködési megállapodást írt alá a Nyíregyházi Egyetem, a NyírVV Nonprofit Kft. És a Nyíregyházi Tankerületi Központ. Ennek egyik célja, hogy a Nyíregyházán élők környezet tudatosságát növeljék, legyen szó a fiatalabb vagy az idősebb generációról. A másik célja pedig az említett intézmények közötti szakmai együttműködés, akár közös pályázatok útján, hiszen mindhárom szervezet elkötelezett a környezet tudatosságot illetően. Nálunk a képzésben benne van tantárként kötelezően ez a fajta szemléletet próbáljuk átadni, de én azt gondolom, hogy a Nyíregyházi Egyetemen is, mint Magyarországon elindult egy folyamat, de azért még nagyon sok dologban fejlődhetünk. Mi kívánunk ökoegyetem lenni, ami azt jelenti, hogy szeretnénk a meglévő környezettudatos magatartásainkat tovább bővíteni. Például van napelemünk, van gázturbinánk, vannak szelektív kukáink, de én azt gondolom, hogy még lehet hova fejlődni, és ami legfontosabb, hogy ezek hiába vannak, hogyha a szemlélet nincs, és mi hárman ezt a szemléletet szeretnénk formálni. A környezetvédelem egyre fontosabbá válik már a gyerekek körében is, ezért a NyírVV, a Nyíregyházi Móra Ferenc Általános Iskola Petőfi Sándor tagintézményével már évek óta folytat közös oktatási nevelési tevékenységet. A Nyíregyházi Egyetem bevonásával ez a szemléletformálás felgyorsítható és még szakszerűbbé tehető. Többféle megközelítésből tudom azt mondani, méghozzá akár a város köztisztaságát tekintve, és számszaki adatokkal is alá tudjuk támasztani, hogy lecsökkent Nyíregyháza környékén az illegális hulladéklerakás. Ez már egy jelentős eredmény. Viszont emellett még azért a szelektív hulladék gyűjtés területen is óriási eredmények lettek elérve, azzal, hogy a kommunális, vegyes kommunális hulladék mennyiségének a csökkentése mellett a szelektíven begyűjtött hulladék mennyisége és a hasznosításra adott hulladék mennyisége is növekedett. Az együttműködés jelképeként a Nyíregyházi Egyetem udvarán egy tölgyfát is elültettek. Ez nem csak a közös gondolkodást szimbolizálja, de folyamatosan emlékezteti majd a hallgatókat az élhető környezet kialakítására és védelmére.